Arra kérek mindenkit, hogy támogassa a Memento 70 csoport kezdeményezését. Nagyon fontosnak tartom a kollektív emlékezés becsületességét. A történelem utólagos megszépítése, a bűnök relativizálása és enyhítése nem bocsánatos bűn. Minél gyengébb egy nemzet, annál inkább van szüksége önigazolásként a múlt meghamisítására, ideologizálására. De ez az önbecsapás veszélyes. Aki a múltat tagadja, az veszélyezteti a jelenét és jövőjét is. Az új magyar alaptörvény olyan történelmi olvasathoz nyújt lehetőséget, mely szerint 500 év óta csak a Horthy korszak lett volna a magyar történelem egyetlen szabad, önálló és független időszaka, tehát a magyar múlt kvázi aranykora, a mai magyar rendszer példaképe. Ez egy olyan botrány, hogy ez nem csak magyar ügy, ez ellen mindannyiunknak fel kell lépni,